Abszolút győztes, ismét kerékpáros barát település lett Békés Csaba. Irány a riói olimpia, hazatért az EB hőse Bohusi Richárd. Ezerből egy négyes ikergideg születtek Mezőgyánban. Jó estét kívánok, a 7.tv híradóját látják. Ismét elnyerte a kerékpáros barát település címet Békés Csaba. Az évente megpályázható díjért idén már 10. alkalommal méretették meg magukat az önkormányzatok és a munkahelyek. Békés Csaba egyúttal a települések közötti abszolút győztes is lett. Gyakran jársz bringával Békés Csabán? Szinte minden nap, mert ugye ajánlom ezt lakok az iskolámtól, és kocsit meg egyszerűen nem veszünk elő, mert hogyha biciklisztetek is, akkor minek autót elővenni. A szemerkélő eső ellenére is sokan kerékpároznak Békés Csaba utcáin. A város lakói azt mondják, tetszik nekik, hogy folyamatosan fejlesztik az úthálózatot. Szerintem jól el van látva a kerékpárutakkal, de azért van néhány olyan útvonal, ahol például ott a Luther utcán, ahol egy picit úgy nehézkes a közlekedés, tehát vagy a járda, vagy pedig a forgalmas út. Úgyhogy azért valahol még jó lenne, de azért úgy meg vagyok elégedve. A kerékpárutak fejlesztése és karbantartása folyamatos feladatot ad az önkormányzatnak. A üzemeltetési feladatok közé tartozik ezeknek a utaknak a felfestése, adott esetben kátyúzása, táblázása, különböző korlátoknak a javítása, állagmegóvása. Ide tartozik a pormentesítése, illetve a két oldalt található fűnek a kaszálása is. Ez éves szinten kb. 25-30 millió forintot jelent a város számára. A környezetbarát közlekedés népszerűsítésére a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium immár 10. éve hirdeti meg a kerékpáros barát település díjat. A pályázatnak idén Békés Csaba abszolút győztese lett. A polgármester szerint ez a több éves összehangolt önkormányzati munka eredménye. Két új kerékpárút szakasz épült a városban, az egyik a Szarvasi úton, a másik pedig a Gyulai úton, és ezzel már több mint 50 kilométer kerékpárút van Békés Csabán. Természetesen a folyamat nem áll le, idejében is zajlik már újabb kerékpárút szakaszok tervezése, akár a településfejlesztési operatív program keretében, akár pedig a modern város program keretében. Én biztos vagyok abban, hogy bővíteni tudjuk a kerékpárút hálózatot. Szarvas Péter hozzátette, az úthálózat fejlesztése mellett többek között biciklitárolók építésével is elősegítették a kerékpáros közlekedés megerősödését. A polgármester szerint ez is hozzájárulhatott az abszolút győztes cím elnyeréséhez. 4 millió forint értékű, a Balaton környékén felhasználható utazást nyertek ketten az Alföldvíz vízzel, lélekkel elnevezésű játékán. A háromfordulós versenynek a környezettudatos gondolkodás és a környezetvédelem fontossága volt a témája. Az Alföldvíz vezérigazgatója adta át a Békés és Csongrád megyében meghirdetett Vízzel lélekkel című nyereményjáték fődíját a két nyertesnek. Ők egy-egy 4 millió forint értékű balatoni utazást vihettek haza. Engedje meg, hogy át is adjam önöknek ezt a nyereményt. A játék a környezettudatos gondolkodást és a környezetvédelem fontosságát népszerűsítette. A Földnapján startolt háromfordulós nyereményjáték egy ökológiai lábnyomtesztből, totóból és egy fotópályázatból állt. A nyertesek azt mondják, hétköznapjaikban is igyekeznek környezetbarát módon élni. Szelektívan gyűjtjük a hulladékot, vízzel próbálunk spórolni, hogy elzárjuk a csapot, amikor nem muszáj ne folyjon, villanyt leoltjuk, ahol nem vagyunk olyan helyiségekben. Éppen most a házunkat szigeteli kívülről level is próbálunk energiát spórolni. Már közel 20 éve hőszigetelt a házunk, az ablakok, a falak. Gyűjtjük az esővizet, az energiatakarékos égőket használunk, akkor ha lehet, akkor a tömegközlekedést választjuk, kerékpározunk sokat a gyerekekkel. Az Alföldvíz évente 20 millió köbméter vizet juttat el a felhasználókhoz, és később, mikor visszakerül hozzájuk, megtisztítják azt. A vezérigazgató elmondta, ahhoz, hogy az ivóvíz felhasználás után a környezetet óvni tudják, nem csak a vállalat tehet lépéseket, hanem ebben a felhasználóknak is szerepe van.
ahhoz, hogy ez a tevékenység sikeresen elvégezhető legyen, és úgy használjuk föl az ivóvíz kincset, hogy az annak felhasználása után ne tegyük tönkre a környezetet, ahhoz nem csak egyszerűen nekünk kell nap mint nap betartva a jogszabályokat és elvégezni a szolgáltatást, hanem a fogyasztóknak is olyan módon kell fordulniuk a szolgáltatás igénybevételéhez, vagy a mindennapi életvitelükben olyan gyakorlatokat kell kialakítani, amivel ez a vízkincs megóvható lehet. A cég munkatársa elmondta, a felelősség és az együttműködés jellemzi a szolgáltatásaikat. Tehát nem csak a felhasználókon múlik, tehát ugye nekünk, mint felelős szolgáltatónak is tennünk kell azért, hogy ezt életben tartsuk, ezt a gondolatot. Tehát, hogy mindannyian a mindennapjainkban próbáljunk meg minél inkább környezettudatosak lenni, és ezáltal védeni és óvni a velünk élő környezeti értékeket. Dió Zsolt hozzátette, a vállalatnál egyéb módon is folytatni szeretnék a környezettudatos gondolkodás erősítését a jövőben. Ilyen projekt lesz például a 7.tv TV-n hamarosan induló környezet és természetvédelmi témákat feldolgozó magazin műsor is. Fokozza a teljesítőképességet már az anyatejben is megtalálható, de tartós szedésre akár függőséget is okozhat. Az energiaitalok egyik fő alkotó eleme a taurin ihlette annak a zenés színdarabnak a címét, amit tavaly év végén mutatott be a nyíregyházi Móricz Zsigmond Színház. Az első magyar bűnmegelőzési musical cselekménye az alkohol, a teljesítményfokozók és a kábítószerek kérdésével elsősorban a fiatal korosztály célozza meg. A nagy sikerű darabot hétfőn a Békés Csabai Jókai Színházban láthatta a közönség. Váltani kell. Egy, két, há, yeah! Jó estét, vagy szép napot, vagy szem a haver srácok! Zene, tánc, humor és fiatalos lendület jellemzi Old Tamás Taurin Trauma című musicaljét, ami a főszereplő vízióit megjelenítve mutatja be a különféle szenvedélyekben rejlő veszélyeket. Az előadás felvilágosító, megelőző célzattal szólítja meg a középiskolás, főiskolás generációt. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy osztálytársam anyukája rendőr, és szokott jönni hozzánk előadásokat tartani, így a mi osztályunk eléggé felvilágosult már ebben a témában. A fiatalos megfogalmazás mellett a darab különlegessége, hogy az énekek kíséretét élő zenekar játsza. Az alkotók szándéka szerint mindezzel hozzájárulnak ahhoz, hogy az előadás elgondolkodtató legyen, és a nézők útra valóként vigyék haza az üzenetet. Nem szájbarágos, de elég egyértelmű. Nem nagyon lehet mellé nyúlni, és nem azt érteni, amiről szól. Ráadásul azért, mert már mindenki tud mindent a kábítószerről. Tehát igazából ez csak így alá van még húzva. Úgyhogy remélem, hogy valami olyat adunk. Meg egyébként ez jó lenne, hogyha tudnák a gyerekek, hogy ezt a saját generációja vagy írta. Tehát, hogy ez nem egy felnőttnek a gondolata, hanem ez fiataloknak. A musicalt a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács Legyen a Zene a Szenvedélyed elnevezési kampánya juttatja el országszerte több városba is. A Békés Csabai Jókai Színház az első állomás volt. Úgy remélem ezt az egész körutat, hogy a felnövekvő ifjúság egy színházi élmény mellett elgondolkodik azon, hogy valójában a drog, a kábítószer, az alkohol és a nem megfelelően választott életvitel milyen káros hatással lehet az ő egész pályájukra, és nem csak a saját pályájukra, hanem a családjaikra és a környezetére is. A felvilágosító, de egyben szórakoztató körút folytatódik. Kedden már Szegeden mutatták be a darabot. Hazatért a Békés Csabára a londoni úszó Európa bajnokság hőse, Bohus Richard. A 23 éves versenyző 100 gyorsan megszerezte az olimpiai kvótához szükséges időt, valamint 56-on ezüstérmet szerzett. A kontinens viadal utolsó napján a 4x100-as vegyes váltók döntőjében a magyar csapat utolsó embereként kiválóan hajrázott. Az ő teljesítményének is köszönhetően a magyar váltó felért a dobogóra és bronzérmet nyert, így, mint mondtam, összességében eredményes Európa-bajnokságot tudhat maga mögött a csabai versenyző. Tényleg sokkal jobban sikerült, mint ahogy ugye ezt még álmaim is merészeltem gondolni. Ugye az 56 az tényleg ott is életem, vagy a lelkemet kiúztam igazából, mert a világ ötödik legjobb idejét úsztam most ebben az évben, amire egyáltalán nem számítottam, mert ugye hát az most háttérbe került, ugye a sérülésekből fakadóan. Szóval én nagyon örülök neki, tényleg minden talán még jobban is sikerült, mint ahogy gondoltam. Az A szintet azt nyilván meg akartam úszni, és azt tudtam is szerintem, hogy ezt meg tudom csinálni.
A csabai csirkefogók vízilabdázói a lista vezető újpesti VSE együttesét fogadták hazai pályán. Az OB-1B felsőházi rájátszásának első helyezettje számított esélyesebbnek, de Kádár József mester csapata nem adta könnyen magát. A hazaiak kezdtek jobban, 3-1 után azonban az első negyed 4-4-gyel, a félidő pedig 7-7-es döntetlennel zárult. A harmadik negyedben sok kiállást fújtak a játékvezetők, de az eredmény nem változott. A záró játékrészben is tartotta a lépést a hazai csapat, még a hajrában 10-10-nél úgy tűnt, sikerülhet a pontszerzés. A legvégén a vendég újpestiek kihasználták a csabai hibákat, és 13-10-re győztek. A fővárosiak maradtak az élen, a viharsarkiak pedig a hetedik helyről várják a folytatást. Három békés csabai énekkar lépett dobogóra az Éneklő Magyarország országos kórus minősítő hangversenyén. A verseny célja, hogy fenntartsa a karéneklés értékes közösségi hagyományait, valamint elősegítse az együttesek szakmai színvonalának emelkedését. A Békés Csabai Református Gyülekezet vegyeskara Hajtman Ildikó vezetésével lépett fel a hangversenyen az evangélikus kis templomban. A kórus ezúttal nem jelentkezett minősítésre, így elsősorban azzal a küldetéssel érkeztek, hogy emlékezetes élményt nyújtsanak a közönségnek. Ez volt a célunk, hogy szépen énekeljünk. Úgy gondolom, hogy ezt a kórus teljesítette, érzelmeket adtunk át, mindig ez a célunk egyébként, hogy amit mi gondolunk a világról, azt tudjuk továbbítani, és ezt úgy gondolom, hogy teljesítettük. A református kórus mellett az evangélikus vegyeskar és a Kalandrella vállalta, a Magyar Kórusok, Zenekarok és Népzenei Együttesek Szövetségének, azaz a kóta felhívásában szereplő feltételek szerinti megmérettetést. Olá Gábor, a zsűri elnöke hangsúlyozta, amellett, hogy bizonyos feltételeknek meg kell felelni a kórusoknak, azt is próbálták szem előtt tartani, hogy értékeljék a csoportok kemény munkáját is. A mai világban, amikor annyira kevés az igazán szép, az esztétikum iránti érdeklődés, és látja az ember ezeket a kórusokat teli fiatallal, akik mehetnének máshova szórakozni, vagy más csinálni, és időt, fáradtságot nem sajnálnak, és erre áldozzák az életüket, ez mindenképpen támogatandó. Tehát itt jön a kettős dolog, hogy megfelelni, és hogy jutalmazni ezt a befektetett munkát. Kutyájné Ablanci Katalin két kórussal érkezett a hangversenyre, és abban bízott, hogy mindkét csoport legalább megtartja a korábban megszerzett minősítést. Nagyon sok munka van benne, mind a két kórusnak a munkája benne van, és azt hiszem, hogy nagyon jó légkör volt, oldottan tudtak énekelni, bár persze izgalom az van, de ilyenkor azért az adrenalin az jót tesz. Nem volt minden persze makulátlan, nagyon maximalista vagyok, vannak hibák, amiket még ki kell javítani. A zsűri fél órás tanácskozás után a református vegyeskarnak ezüst fokozatot ajánlott. Az evangélikus vegyeskar megtarthatta aranydicséretét, míg a Kalandrella a hangverseny kategóriába léphetett tovább. Hán Lajos békés csabai születésű evangélikus lelkész helytörténész anekdotáit szerkesztette kötetbe Bakai Péter. Elmondása szerint humoros, de persze tanulságos mesékről van szó, amelyek megtörtént eseményeken alapulnak, élő és létező szereplőkkel, amelyek zárásaként a csattanók sem maradhatnak el. Latin, tót és német szövegek egyaránt megtalálhatóak voltak a történetek között, melyek pontos értelmezéséhez profi fordítókat hívott segítségül a szerkesztő. A kötet illusztrátora Sinkó István volt, a tipográfus pedig Bereznai Miklós. Úgy kell elképzelni a 20. század elejéig az evangélikus egyházat, hogy az egyik legnagyobb kerülete az a bánya kerület volt, és ennek a bánya kerületnek, ami felvidéktől egészen Bácskáig tartott, ennek a különböző településein megtörtént eseményeket dolgozza fel, nyilván zömében Békés megye, és azon belül is Békés Csaba, de számos történet van Szarvasról, Mezőberény, Tótkomlós. Négyes kecskegidaikrek születtek Mezőgyámban. Szakemberek szerint ez annyira ritka, hogy általában 1000 ellésből egy esetben fordul elő ehhez hasonló eset. A kicsik most egy hónaposak, és szépen fejlődnek. Borzasztó szelidek, kifejezetten szeretik és igénylik a simogatást.
Négyes kecskegida ikrek születtek Mezőgyánban egy hónappal ezelőtt a Bodó családnál. Gyurci, Konrád, Béci és Noémi születése igazi ritkaságnak számít, ugyanis a kecskék elvétve ellenek háromnál több utódot. 10 éve fordult elő legutóbb, hogy egy kecske négyet ellett a háznál. Akkor azonban a gidák csak 2 napot éltek, a mostaniak viszont életerősek és szépen fejlődnek. Ő sokkal játékosabb, folyamatosan öklel mindenkit, lábunkat, kezünket. A gidák közül egyedül Gyurcinak lesz szarva, ezért az öklelő mozdulat. A tulajdonos elmondta, egy napig kellett csupán dajkálni őket, most már nincs velük probléma. Bodó Mónika hozzátette, az anyjuk Réka már tavaly is az átlagosnál több kecskét ellett, akkor 3 gidával bővült a család állatfarmja. A kecskéknél általában 1/2 óra alatt végbe megy az ellés, ezúttal viszont 5 órát valljúdott az anya, sok külső segítségre volt szüksége. Nagy szerencseink volt, mert hogy mind a 4 életképesen jött világra, azóta is rendkívül jól fejlődnek. A Gyurci születésekor is ő volt a legnagyobb, jobban gyarapszik, de a többi is hál' Istennek nagyon szépen fejlődik és egészségesek, koruknak megfelelőek. A szakemberek szerint a kecskéknél az átlagos szaporulat 1-2, ritkán esetleg 3 gida, de a 4-es ikerellés tényleg szenzációnak számít. Elmondhatom azt, hogy Békés megyében az elmúlt 10-15 évre visszatekintve nincs tudomásunk 4-es ikerelléséről kecske folyó állaton. Általában a statisztika azt mondja, hogy 1000 ellésre jut egy 4-es ikerellés. Ez egy különlegesen érdekes dolognak számít. A szakember hozzátette, az utódokból kiválasztott női egyednél az ikerellés megjelenésének valószínűsége 40%-os, tehát a Bodó család a jövőben is számíthat hasonló szenzációra. Elérték az Alföldet a zivatarok. Az Országos Meteorológiai Szolgálat heves esőzés és felhőszakadás veszélye miatt 14 megyére adott ki citromsárga figyelmeztető előrejelzést kedre. Országszerte több helyen fordult elő zápor, zivatar és jégeső. A vihar Békéscsabára erős széllökésekkel és esővel érkezett, de jelentős károkról nem érkeztek hírek. Szerdán se felejtsük otthon az esernyőt, holnap is többfelé számíthatunk csapadékra. Ez volt már a híradó. Híreinket és adásainkat megtalálhatják a behir.hu oldalon is. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!